Üdvözlöm Önöket! A fotósuliban hivatásos fotósok avatnak be 3-3 lelkes amatőrt a fotográfia titkaiba, ma Anglia egyik legnagyobb sportarénájából. A sheffieldi Donvalley stadionból jelentkezünk. Fotósuli. Sport. Az Egyesült Királyság egyik legizgalmasabb sportpályáján vagyunk, mely 50 000 néző befogadására képes, és számtalan nemzetközi verseny helyszíne. A Donvalley stadion inspiráló háttér Sean Botterill sportfotós számára, hogy beavassa 3 hobbifotósunkat a sportfotó titkaiba. Sean egyike Anglia vezető sportfotósainak, ott volt az utolsó 4 olimpián, és számos futball és rögbi VB-n is. Olyan sztárokat fotózott már, mint Johnny Wilkinson, vagy az aranylabdás David Beckham. A sportfotósok mindig jobb és jobb képeket keresnek, minden arról szól, hogy még jobb képeket csináljunk, vagy hallottál már arról, hogy valaki megcsinálta a legjobb képet? Különböző szinten álló hobbifotósaink már alig várják, hogy eltanulhassák Seantól a sportfotózás titkait. Kinyomtatjuk majd a képeiket, hogy lássuk, hogy haladnak, végül Sean kiválasztja majd a legjobb sportfotót. Mai 3 hobbifotósunk. Kevin Hickson, akit sokféle téma érdekel, leginkább a kompozíció során szorul segítségre. Egyszerű kompakt géppel dolgozik majd. Ezzel meg vagyok elégedve. Ashley Horn konyít valamennyit a fotózáshoz, ám szeretné jobban megismerni a manuális beállításokat. Egy haladóknak készült kompakt géppel fog próbálkozni. Erről teljesen lekéstem. A szerény Daniel Masters jó fotósnak tartja magát. Sokat tanul és gyakorol, ám kipróbálná magát éles helyzetben is. Digitális tükörreflexes gépet fog használni. Kiszámítom, milyen gyorsan fog mozogni. Ám először szeretném megtudni, hogy mi is vár pontosan erre a 3 zöld fülűre. Sean, szerinted mi lesz ma a legnagyobb kihívás hobbifotósaink számára? Szerintem a kompozíció, az akciójelenetek, illetve a megfelelő pillanat elkapása jelentik majd a kihívást. Jókor kell megnyomni a gombot, figyelni kell a háttérre, a pontos expozícióra. Mindent meg kell tenni, hogy kiemelkedő képet alkothassunk. Benned honnan ez a nagy lelkesedés? Lenyűgöz a változékonysága. Elmész valahová, már alig várod, hogy ott legyél, erre égszakadás, földindulás és zuhog az eső, de nem adhatod fel, nyomod tovább és keményen dolgozol. Mondanál néhány nevet, hogy kiket fotóztál le? Például Beckhamet. Az első 2-3 hónapot Madridban töltöttem, és fotóztam a meccsein, az edzésein. Az idén pedig Új-Zélandra utazhattam a brit oroszlánokkal. Sajnos nem nyertek, de hatalmas élmény volt. Ez a gép elképesztően menő. Amatőrjeinknek soha nem lesz ilyen felszerelése. Enélkül is tudnak majd jó képeket készíteni. Olyan képeket soha nem fognak tudni csinálni, mint mi. Nem. Olyanokat nem, de jó pár képet megcsinálhatnak, ha kihozzák a maximumot a gépükből, ha teljesen kihasználják a lehetőségeiket. Az 1999-ben 29 millió fontból épített stadion tökéletes edzőhely a profi atléták és a mesterkurzuson résztvevő zöldfülű sportfotósok számára. Sean, a sportfotózás a fotográfia egyik legnehezebb ága lehet, hiszen a téma folyamatosan mozgásban van, nem? Így van. És vannak szabályok. Én akárhányszor csak megérkezem egy sportesemény helyszínére, az az első, hogy megkeresem a legjobb hátteret. És a dolog technikai oldalát illetően mire kell odafigyelniük? Gyors zársebességet kell használni, hogy megfagyaszthassuk a mozgást. 500 másodpercet, vagy még gyorsabbat. Ha kiemelkedő képet akarnak, figyelniük kell a háttérre is. A háttér kiemeli a témát, amit meg szeretnél mutatni. És ti próbálkoztatok már sportfotózással? Ashley? Én már fotóztam focit, motorversenyt, de atlétikát még soha. Jó, Kevin, neked van a legegyszerűbb géped. Te fotóztál már valaha sporteseményen? Nem, számomra ez egy teljesen új dolog lesz. Dan, te mit szeretnél ma elérni? Szerintem az már félgyőzelem, ha az ember ki tudja számítani, mi történik a következő pillanatban. Az első lecke a magasugrás lesz. A gyakorlásban egy kitűnő atléta Vani lesz a segítségünkre. Oké, Vani hamarosan ugrani fog. Figyeljétek a mozgását, kövessétek a géppel, és ne egyszerűen csak a lécre figyeljetek. Mindjárt ide ér. Figyeljük, ahogy nekifut. Már jön is.
Ha meg akarjátok fagyasztani a mozgást, 500-adot vagy még gyorsabb zársebességet használjatok. Ha érdekesebb képet szeretnétek, akkor lemehettek egészen 60-ig vagy 30-ig. Ez esetben együtt kell mozognotok az atlétával. Követnetek kell, figyeljétek minden mozdulatát. Gyerünk, srácok! Kevin, te egy kompakt géppel dolgozol, az lesz a legjobb, ha megpróbálod követni a mozgását. Vele együtt forgasd el a gépet, így lassabb zársebességgel dolgozhatsz, esetleg vakuzz is bele. Egy picit akár meg is döntheted a gépet, így különleges, már-már humoros képeket készíthetsz. Azt próbálom lekapni, amikor átugrik a léc felett. Széles látószögűvel, hogy a környezet is benne legyen. A léc így kitűnően vezeti a szemet. Ezt lekéstem. Megpróbálom elkapni, amíg a levegőben van, az ugrás legmagasabb pontján. Szeretném, ha az arca is látszana, közvetlenül azután, hogy átjutott a léc felett. Azt szeretném lefényképezni, amikor átrepül a léc felett, lehetőleg alulnézetben. Csodálatos! A magasugrás és az akciófelvétel után következzék a kompozíció és a 100 méteres síkfutás. Hol helyezkedjen el, akinek egyszerű gépe van? Te hová állnál Kevin helyében? Nos, mivel Kevinnek problémái vannak az exponálással, ezeken a kisgépeken mindig nagy az expozíciós késés. A pálya felénél fog állni, ahol kiszámíthatja előre, mikor érnek oda a versenyzők. Jó. Ashley a startvonalnál lesz, neki gyorsabb gépe van, így ő is gyorsabban tud reagálni. Hát azt a pillanatot kapja majd el, ahogy elindulnak. Dan, aki jóval tapasztaltabb, a célnál várakozik majd, és azt fogja dokumentálni, ahogy a győztes örül az első helyének. Igen. Nem lehet előre tudni, ki fog nyerni. Ez csak a célnál derül ki, úgyhogy résen kell lenned. Készen álltok a feladatra? Igen. Dan, te a célnál leszel, Kevin, te középen, te pedig itt maradsz a startnál. Én leszek a startnál. Jó, felkészülni, vigyázz rajt! Ezt már régóta ki szerettem volna próbálni. Amikor a rajt után elrugaszkodik, akkor megpróbálom azt a pillanatot elkapni, amikor a keze elválik a földtől. Vigyázz! Rajt! Elszúrtam. A zár jóval azután oldott ki, ahogy elindultak, így semmi sem látszik a képen. Azt hiszem, itt letelepedek. Így talán a futókat és magát a pályát is le tudom kapni. Ha egy kicsit lejjebb mész, az csak feldobja a képet. Olyan hatást kelt, mintha a futók valóban repülnének, sokkal könnyedebbnek tűnik a mozgásuk. Kövesd a mozgást, tartsd az ujjadat a gombon, és ne erősen, hanem finoman nyomd le. Tapadj rájuk, és kövesd őket. Nem túl nagyok a keresőben. Egy kicsit csalódott vagyok, mert alig látszik belőlük valami. Sokkal jobban néznek ki, ha közelebb lettem volna. Az jó lenne. Hát igen. Milyen képet szeretnél csinálni? Most ez sikerült. Valamivel távolabb voltam, de megpróbálok közelebb menni. Jó. Hát, ha több részlet lesz benne. Jó, nem is tartalak fel. Én majd innen hátulról nézem az érkezést. Pont elkaptam, ahogy felemeli a kezét. Ez nagyon vicces volt. Szerintem pont neked csinálta. Hogy sikerült? Azt hiszem, túl magasra emelte a kezét. Ó, ez azért nem lett rossz. Túl közel voltam. De látszik az arca. Fantasztikus. Mindegyik futónak. A végére Sean igazi különlegességet tartogatott. Ez már egy kicsit versenyszerűbb lesz. Mindenki kap magának egy atlétát, akit le kell fényképeznie. Ashley a futóval fog bajlódni. Dan a rúdugróval próbálkozhat. Kevin pedig a kalapácsvetővel. Az a nehéz, hogy összesen csak 3 próbálkozást örökíthetnek meg. Mint egy igazi versenyen. Pontosan úgy. Jó. Mindent fel kell használni, amit eddig tanultatok. Kinyomtattam néhány képet, azt szeretném, ha mondanál róluk valamit, amíg a fiúk gyakorolnak. Ezek Ashley képei, a magasugrás Rendben. és a síkfutás. Ezek közelfelvételek. Mit rontott el és mit csinált rosszul? Hogy először pozitívumokat említsünk, kitűnő az időzítés, pont a léc fölött kapta el a csókát. Eleinte túl korán vagy túl későn nyomták le a gombot.
Vagy már eltűnt, vagy még ott sem volt az ugró. Ez fontos lecke volt. Ezek Kevin képei, vedd figyelembe, hogy ő használja a legegyszerűbb gépet. Igen? Ezt imádom. Vani fölött van, és elkapta az Igen. arcát. Tökéletes, pont úgy Nagyon sikerült, jó ahogy kép. szerette volna. Pont a léc A fölött van. sprintelős képei is nagyon jó. Itt rájött, hogy túlságosan messze van, és talán közelebb szeretett volna Igen, jönni. szerintem Daniel képei is fantasztikusak. Szerintem is. Már most. Nézd meg például ezt. Daniel itt talált egy olyan szöget, ahonnan a lehető legtöbbet tudta megmutatni a stadionból. Minden összejött. Vani, ahogy ugrik, a légkör, lehet látni, hogy hol vagyunk, és a mozgás. Persze még gyakorolnia kell. Ha nem gyakorolsz, Nyilván. sosem leszel jó. Most eleget gyakorolhatnak. Külön atlétát kaptak mindnyájan erre a célra, nem? De igen. De nézzük meg először Danielt, aki egy Sean nevű atlétával dolgozik együtt. Hol van a legjobb hely? Valahol a szélén? Magán a A matracon. matracon? Oké, mehet, ha kész vagy. Nem igazán tudom, milyen magasan lesz. Minden esetre már úton van. A rúddal vigyázni kell. Ez úgy látszik működik. Vigyázz! Rajt! Míg Dan viszonylag jól halad, Ashleynek problémái vannak a sprinterrel. Hogy haladsz, Ashley? Túl sötét van. Azt szeretném, ha te is egészen alacsony kameraállást használnál. Beállíthatod rajtam a szöget és a kompozíciót, így később már nem kell bajlódnod a beállításokkal. Jó, rendben. Az a jó, ha az égben is van részlet, ha rávakulzol egy kicsit, akkor tökéletesen vissza lehet adni a hangulatát. Vigyázz! Rajt! Kevin új nézőpontokkal próbálkozik. Szeretném azt a pillanatot elkapni, amikor elengedi a kalapácsot. Így minden nagyobbnak látszik. Nagyon jó kép lenne. Bár nem sikerült elkapnom a kalapács elengedésének pillanatát, a mozdulat és a benne rejlő energia szerencsére átjön a képen. Élveztétek a feladatot? Igen. Jó. Én már attól elfáradtam, hogy néztem a sportolókat. Mi a következő kihívás? Először is benézünk egy műugró versenyre, ott gyakorolunk egy kicsit, aztán pedig megnézünk egy thai-box mérkőzést nagy közönséggel, fergeteges hangulattal. Kevin feladata mi lesz? Kevinnek a sportolók arcán tükröződő érzelmekre kellene fókuszálnia. Jó, és Dan feladata? Dentől egy precízen elkapott akciófelvételt várok. Jó, és Ashley? Ez már fifikásabb lesz. Azt szeretném, ha a mozgást követve készítene egy képet. Rendben, jó. Oké. Készen álltok a feladatra? Én készen állok. Nagyon izgulok, már alig várom Szuper. az eredményt. Hát akkor nosza rajta, később találkozunk. Rendben. Sok szerencsét! Fantasztikus. Sean alaposan felkészítette őket a megmérettetésre. A műsor végén ugyanis eldől, kinek sikerült a legjobb felvételt készítenie. Kevin Hickson életében először fotózik digitális fényképezőgéppel. Egyszerű kompakt gépet használ, kezd ráérezni a kompozícióra. Sean az érzelmeket is visszaadó közelfelvételeket vár tőle. Ashley Horn számára a zársebesség megválasztása jelentette a legnagyobb kihívást. Haladó kompakttal dolgozik, és a feladat során a mozgást kell megörökítenie. A legjobb géppel Daniel Masters dolgozik. Tapasztalt fotós, ám az időzítést még gyakorolnia kell, így Sean igazi pillanatfelvétel készítésével bízta meg. Az első feladat során Anglia legjobb műugróinak edzésére látogatnak el. Fel kell kötni a gatyájukat, ha nem akarják Seant kiábrándítani. Az a feladatom, hogy kövessem a mozgást, ami nem lesz könnyű ezek között a fényviszonyok között. Sean azt tanácsolta, hogy 60-adot vagy 50-edet exponáljak, amihez játszani kell egy kicsit a blendével, és az élességállítás sem lesz könnyű. Arra a pillanatra szeretnék koncentrálni, amikor odaérnek a vízhez, amikor belecsobbannak a vízbe. Nem olyan rossz. A lány éles lett, ám a víz elmosódott. Kezdetnek nem rossz.
Először erre a baloldali fickóra fókuszálok. Aztán megpróbálom egyszerre lekapni, ahogy beérkeznek a vízbe. Amivel tulajdonképpen elégedett is vagyok. Azt az arckifejezést próbálom elkapni, amin látszik, hogy igen, ez egy jó ugrás volt. Az érzelmeket szeretném megjeleníteni. Úgy képzelem, számos örömmel jár ez a sport, és remélhetőleg ez az öröm a sportolók arcán is tükröződik majd. Szeretem a vakus képeket, ahogy a vízcseppek megállnak a levegőben, amikor felbukkannak a vízből. Érezni lehet a mozgást. És az arcuk is látszik. Ráadásul nem nagyon figyelnek a környezetükre, amikor felbukkannak. Ha odaállsz a géppel, nem is veszik észre, hogy fényképezed őket. Igazi elkapott pillanat ez, amikor egyáltalán nem pózolnak a képen. Én csak Sean útmutatásait követem. Amíg rám nem szólnak, megpróbálok ellőni pár képet. Még az is lehet, hogy ki fognak dobni innen. De talán addig lesz pár jó képem. Ez az. A 10 méteres toronyból fog leugrani. Remélem, ez már elég ahhoz, hogy kövessem a mozgást. A műugrás után következett a második menet. A fiúknak egy thai-box mérkőzést kellett dokumentálniuk. A piros sarokban a liverpooli Nigel Barley, a kék sarokban Kieran Shaughnessy Middleton Manchesterből. Itt az ideje, hogy Kevin, Ashley és Daniel letegyék a gépet, és kinyomtassák a képeket. Hello, srácok! Szia! Szia! Hogy vagytok? Jól, köszönjük. Kevin, neked mi tetszett a legjobban? Az, hogy elképesztő helyeken fotózhattam. Olyan helyeken, ahová sohasem juthatnék be. Soha nem láthatnám ilyen közelről ezeket a sporteseményeket. És Dan, neked mi tetszett a legjobban? A műugrás. Onnan lehetett fotózni, ahonnan csak akartál. A boxmeccs alatt csak a ring szélénél lehetett állni, ráadásul elég sötét is volt. Nagyszerű. És Ashley, neked mi tetszett a legjobban? Én a boxot élveztem a legjobban. Még ha nem is sikerült megcsinálnom azt a képet, amit szerettem volna. Nagyon jó volt, hogy közvetlen közelről a ring mellől nézhettük az összecsapást. Igen. Bár néha nagyon kemény volt. Mindent elöntött a tesztoszteron. Igen, pontosan. Már belőttük nektek a nyomtatókat és a számítógépeket. Itt az ideje kinyomtatni a győztes képet. Szia, Dan, hogy haladsz? Szia, Sean. Ez a két műugrós. Egy kicsit sötét lett, mert nem nagyon akartam vakut használni. Ki kell világosítani. Ez egy kicsit sötét, nem tudom, ez talán még absztraktabb. Nekem nagyon tetszik ez a kép. Akkor viszont kicsit vágni kéne rajta. Igen. Egy kicsit szűkebbre venném, hogy még absztraktabb legyen. Dolgozz rajta még egy kicsit. Ha azt a sarkot oda visszük, levágjuk ezt a deszkát, és talán még a medence szélét is. Csak az ember, a deszka és a medence legjellegzetesebb elemei legyenek rajta. Hello, Ashley, hogy haladsz? Hát egész jól. Már sikerült 2 képre leszűkítenem a sort, és mindkettő tetszik. Jó. Hű. Azt hiszem, ezt a medencés képet elfelejtem, mert bár viszonylag éles, A3-as méretben már nem lenne benne elég részlet. Megnézhetem a boxolósat? A boxolós az egy másik történet. Hihetetlen.
Nem túl jó kép, és nem is a mozgás követésével készült, bár a karokon látszik, hogy mozognak. Én először az arcát néztem meg. Az vonza a Mintha figyelmet. szentségelne. Ő van a A figyelem fájdalomtól. középpontjában. Most magadra hagylak, mert nem is szabadna segítenem. Neked kell döntened, de azt megsúgom, hogy én erre szavazok. Hát jó. Ezt nagyon szeretem. Nagyon jól sikerült. Amikor meglátod, gondolkodnod kell, hogy kiderítsd, mi történik. Igen, igen. Az is tetszik, hogy az arcát vízréteg borítja, és ez már-már szürreális jelleget kölcsönöz a képnek. Ezen fogsz dolgozni, vagy még vannak mások is? Nem tudom, van még pár. Azt hiszem, az a legfontosabb, hogy tudd. Neked volt a legnehezebb dolgod, mert nálad volt a legegyszerűbb gép. Elég fárasztó volt folyton új kameraállást keresni. Megpróbáltam a leglehetetlenebb szögekből fotózni. Túl vagyunk az utolsó simításokon. Itt az ideje, hogy Sean kiválassza a győztes felvételt. Kevin, te jössz először. Az érzelmeket kellett elkapnod, ugye? Kérlek, lépj előre és mutasd meg a képet. Hát jó, eljött az igazság pillanata. Hű, Éppen végzett az ugrással. Most bukkan elő a vízből. elképesztő. Pont felbukkan. Szép munka. Ragaszkodott a feladathoz, és látszik, hogy sokat dolgozott, amíg megtalálta a legjobb beállítást. Ashley, a te feladatod mi volt? A követés. A követés. A mozgás követése Jó, expozíció értem. közben. Nem sikerült. Viszont csináltál egy baromi jó képet. Igen, amelyen nagyon érdekes arcot vág a boxoló, és a bíró is látszik a háttérben. Van mozgás is a képen, de vannak éles részek is. Bár nem ez volt a feladat, látszik, hogy sokat dolgozott vele. Figyelt, és sikerült a legtöbbet kihoznia a helyzetből. És Dan, neked mi volt a feladatod? Az akció megfagyasztása, és ezt a képet választottam. Azt hittem, viccből mondtad, hogy felmásztál a torony tetejére. Nem, csak a 10 méteres deszkáig. Oda néz, tökéletes, ez is nagyon tetszik. A deszka is rajta van. A legtöbben lehagyták, vagy utólag levágták volna, pedig ettől lesz igazán jó. Mit gondolsz? Igen, meglepő látószögből Ez készült. tényleg az igazság pillanata. Örülök, hogy nem nekem kell döntenem. Kérlek, döntsd el, hogy melyik a legjobb kép. Most szorult helyzetben vagyok, mert mindnyájan borzasztó keményen dolgoztak. Sokat tanultam tőlük, ezentúl én is keményebben fogok dolgozni. Danielt kell választanom. Miért pont Danielt? Azért, mert a megszokott helyett egy teljesen új szögből mutat meg egy sporteseményt. Gratulálunk Danielnek, persze ma mindenki nyert. Nézzék legközelebb is a fotósulit. 3 újabb hobbifotós tanítunk majd meg a tökéletes kép titkára. Közreműködött Bőmanita, Kárpáti Levente, Megyeri János, Deme Gábor, Vári Attila. Magyar szöveg Lerner Balázs, szerkesztő Lerner János, hangmérnök Teravágimov Zoltán, gyártásvezető Újréti Zsuzsa, szinkronrendező Sostarics Ágnes. A magyar változatot a Spektrum Televízió készítette.